Nem mai keletű a kezdeményezések araiban, hogy a művészetek területén okultabb diákok megmutassák tudásukat a többieknek. Így találódott ki az egy óra belélünk elnevezési produkció. Azok a tanulók, akik kimagaslót nyújtanak a tananyagon kívüli tudásukkal, más megítélés alá esnek a többiek szemében, és tegyük hozzá, gyakran vélhetően a tanári karéban is. De a művész csemetéknek nem csupán ezért fontos, hogy színpadra álljanak. Még amikor a tesóm zongorázott otthon, én is csapkodtam otthon a zongorát, és megtetszett. És engem korán be is irattak, és azóta csinálom. Azt, hogy megmutathatjuk, az minden jobb érzés, mert sok gyakorlás után mindenki csak azt látja, hogy hú, de jó neked, hogy tudsz zongorázni, de senki nem látja, hogy mennyit gyakorlunk. Ezek a hangversenyek azért fontosak elsősorban, nem hogy megmutassuk, mit tudunk, hanem hogy másoknak esetleg örömet szerezzünk a zenével, illetve ezekkel a darabokkal, amiket játszani fogunk. Az osztályomból, mert ezt így tudom, hogy nagyon nem érdeklődnek a zene iránt és az ilyen események iránt, szóval így elég nehéz rávenni őket, hogy egyáltalán eljöjjenek, pedig szerintem, hogyha egyszer eljönnének és rendesen végighallgatnák, akkor nagyon megszeretnék, mert én is például nagyon-nagyon szeretem, de emellett még sok minden mást, és ugye másfajta zenéket, meg más stílusokat is, de ezek is nagyon jó hatással vannak szerintem mindenkire, szóval érdemes lenne eljárni ilyen rendezvényekre, hogyha már egyszer van az iskolában is. Megdicsérjük egymást, meg ugye a többiek is mindig mondják, hogy milyen ügyesek vagyunk, meg minden, de így, hogy így hosszabb ideig hallgassák, ez így nagyon nem kötné le őket szerintem, szóval igen, sajnos. Az idei rendezvény a Zenevilágnapja előtti tisztelet is volt. Most a zenének áldozunk ezzel a Zenevilágnapján, de más művészeteket is szeretnénk bevonni, így például a zene mellett a balettot és a kínálkozó lehetőségként a bábosokat majd tavasszal. Nagyon sokféle tevékenységet folytatnak, és nem biztos, hogy eleget beszélnek, nem biztos, hogy a másik tudja, és nem biztos, hogy csak az iskolai tevékenységeikben sikeresek, és lehet, hogy ez vezet odáig, hogy a gyerek érdeklődésén keresztül másfelé alakul az életútja, és a művészet nagyon fejleszti a személyiségét, és az összes többi tantár tanulásához is hozzájárul. Ez nem csupán a gimnáziumnak fontos, hanem azoknak a diákoknak is, akik ide bekerülnek, és nagyon jó néven veszik, hogy megkeressük őket a felkészítő tanárokkal együtt, és ez úgy gondolom Szekszárdvárosában is egy új színfolt, illetve a zenei tehetséggondozásban, hogy itt ezekre a gyerekekre, hogyha megkeresik az intézményt, felkérik az igazgatónőt arra, hogy valamilyen városi rendezvényen képviselje a Garai Gimnázium Szekszárdvárosát, akkor örömmel adunk hajt ezeknek a rendezvényeknek, és a zeneiskolás tanárok viszont örülnek, mert lehetőséget kap, nem csak a zenei iskola falai között mutatkozzanak meg ezek a diákok. Gyerekek igazából ugyanúgy készülnek erre a koncertre is, mint bármely más koncertre, de mégis azért egy kicsit több bennük a druk, mivel mégis az iskolájukba szerepelnek. Az egyik növendékemnek ez lesz az első koncertje itt a Garai Gimibe, szeptemberben kezdte a gimnáziumot. Ez a zeneiskolába járók dolog, ez olyan, hogy az osztálytársak ezt nem érzékelik. Ha valaki egy sportversenyen győz, helyezett lesz, akkor ő beviszi az érmet másnap. Ezt jobban tudják a gyerekek, osztálytársak, mint azt, hogyha valaki a zenéből ügyes, tehetséges. Ezek a koncertek alkalmasak arra, hogy ilyenkor az osztálytársak, és nem csak az osztálytársak, hanem a tanárok előtt is megmutassák a gyerekek, hogy mit csinálnak délután. A gyerekeknek fontos, hogy azokat a dolgaikat is elismerjék, ami nem az iskolához kötődik. Ez lehet sport, és egészen más is. És jól esik a diákoknak, hogyha azt valaki észreveszi, sőt azt is, hogyha esetleg ennek valamilyen irodformájában ezt valaki meg is jegyzi nekik.